Köszöntöm a kedves nézőket, a mai nap Balatonfűszfőről, a Gombóc Fesztivál helyszínéről jelentkezünk, és teljesen meglepő módon gombócot fogok készíteni. Tartsanak velem! Mindenki tudja, hogy egy jó gombóc alapja nem más, mint a hideg, hangsúlyozottan a hideg burgonya. A mai nap egy különleges gombóccal készültem az önök számára. Ez a gombóc attól különleges, három dologtól. A burgonyát ebben az esetben az édes burgonya fogja képviselni. A tölteléket nem a szilva, hanem a füge fogja betölteni. Illetve készítek hozzá egy szilvás mártást, ami nem akármibe fog megfőni, hanem vörösborba. Hozzá is kezdek. Először is fogom az édes burgonyát, és összetöröm. Ezzel megvan a gombóc alapja. Ezek után jön hozzá egy darab tojás. Nem kell több, ez is elég, hogy összefogja. Most jön a zsiradék. A zsiradék háromféle lehet. Vagy vaj, vagy olaj, vagy bármilyen állati zsiradék. Én a mai nap egy semleges ízű olajat fogok használni, és már csak a liszt kell hozzá. Fontos, hogyha édes burgonyát használunk, akkor sokkal több lisztet kell használnunk. Miért? Mert az édes burgonyának nagyobb a nedvesség tartalma. Ha nagyjából összeállt a gombolc, akkor jó alaposan kigyúrom. És ha kigyúrtam, meggyúrtam itt az asztalon, akkor körülbelül újnyi vakságságúra fogom kisodorni. Nézzék, milyen gyönyörű a tésztája, narancssárga, és hogyha ez kifőzésre kerül, akkor még élénkebb színt fog kapni. A jó krumplis tésztának szinte nem is kell lisztezés. Összeállt a tészta, már csak nyújtanom kell. Minden jó háziasszonynak munka közben lisztes lesz a köténye vagy a ruhája. Én úgy tudom, hogy akkor dolgozok jól, hogyha nyakig lisztes vagyok. Megvan a tészta. Egyenlő darabokra felosztom, megágyazok a fügéknek. Mindegyikbe fél fügét fogok rakni. És innentől a háziasszony dolga, hogy mit tölt a gombócokba. Tölthet bele szilvát, tölthet bele túrót, tölthet bele szedret, sárga barackot, kajszi barackot, esetemben viszont a mai sztár a füge lesz. Nagyon meglepő lesz az íze, nagyon finom lesz a textúrája, mert jó kis ragacsos lesz, és nem fahéjas cukorba fogom mártogatni, hanem szegfűszeges porcukorba. Hogyan is áll össze? Mutatom az elsőt. Itt a csodás friss füge. Fogom, kicsit megpacsmagolom a szegfűszeges, természetesen őrölt szegfűszeges porcukorba, belerakom a közepébe, és gombócot formázok belőle. Így el is készült az első fügés gombócunk. Köszönöm, kedves polgármester úr, gratulálok az idei rendezvényhez is. Úgy láttam, nagyon sokan eljöttek a mai nap. Hát igen, én köszönöm a gratulációt, a szervezők felé továbbítom. Ilyenkor mindig olyan helyzetben vagyok, hogy azért gratulálnak, amihez nekem nagyon sok közöm nincs.
hanem köszönet, akik ezt szervezik, a szervezők, az egyesületek, a civil szervezetek, és maguk az emberek, akik mellé álltak a rendezvénynek. Ön egy gombóc fesztiválban mit élvez a legjobban? Arra akarok rákérdezni, hogy melyik a kedvenc gombóca a polgármester úrnak? Hát én nekem a hagyományos szilvás gombóc, illetve a barac gombóc, amit a drága nagyanyám csinált még pápán, és mindig azokat az ízeket keresem, amelyek vékony a tésztája, kellően átfőtt, és jó fahéjjal, lédúsan a belseje. Erre találkoztunk ma is, illetve később korábbi alkalmakkor is. Egyébként úgy vagyok vele, mint gombócartól a csokival, hogy mindenfajta csoki, mindenfajta gombóc, csak finom legyen. Volt már rá példa, hogy úr nyerte meg az aranygombóc díjat? Még nem volt. Még nem volt, az aranygombóc díj 9 éve van, ez a 13. gombóc fesztivál, de 9 évvel ezelőtt döntött úgy az alapító két hölgy, hogy ilyet alapítanak, és ezt még mindig hölgy nyerte meg. Talán a férfiak udvariasak és hagyják a hölgyeket nyerni. Mivel ez egy semmilyen módon nem hagyományos gombóc, így nem bundát fogok neki adni, mert egy kis finom-finom szilva velőt, amit nagyon egyszerű elkészíteni, egy picike vajon, tényleg picike. Fogok és szilvákat fogok megpirítani, tehát felezett szilvák mennek bele, és nem baj, hogyha a vaj egy kicsit barna lesz, mert annál finomabb lesz a végeredmény. Visszarakom a hőforrásra, és megkapatom a szilvákat. Rakok hozzá barna cukrot. Ezzel is picit áttekerem. És jön hozzá fél deciliternyi vörösbor. De természetesen egy darab fügét mindenképp teszek hozzá. Vagy akár kettőt is. Körülbelül 4 percig főzöm. Elkészültem az isteni szilva velővel, vagy mártással, hívhatjuk bárhogyan. Nézzék meg, hogy ahogy megfőtt, micsoda gyönyörű, mélyvörös lett. Mélyvörös lett. Ez a szabadtéri forgatás varázsa, hogy mindig az történik, amire nem számítunk. Például balról érkezik a Füszfői Gyors. Sziasztok! Sziasztok! Hello! Szia! Gombócos szép napot! Ha teljesen elkészült a szilva mártásunk vagy velünk, én még szeretnék hozzáadni egy plusz extra ízt. Ezt jó barátomtól kaptam, ezt a lekvárt. Képzeljék el, hogy ez málnás, csilis, csoki lekvárt. Ebből egy darab jó evőkanállal rakok hozzá. Ez az egyébként is pikáns ízt még jobban meg fogja bolondítani, csak elkeverem benne. Teljesen elkészültem a szilva velővel. Itt a pillanat, hogy kifőzzem a gombócokat. Gombócok akkor vannak kész, amikor feljöttek a víz felszínére. A gombócot, mint mondtam, körülbelül, mivel ez egy friss tészta, 4-5 percen keresztül kell főzni, meg kell várni, míg feljön a víz tetejére a gombóc. Akkor biztosan megfőtt. Szerintem a gombócok megfőttek. Ki is veszem őket, ugye, ahogy mondtam, hogyha megfőnek, akkor még élénkebb lesz a színük, nézzék csak!
és veszem ki őket. És jöhet a következő adag. Elkészültek a gombócok, már csak tálalnom kell. A tálalás a következő módon zajlik. Rakok a szilva velőből, vagy szilva mártásból ide középre. És a gombócokat szépen körbe rakom. Ezzel a tálalással el is készültem. Szerintem csodásan néz ki. Annak pedig külön örülök, hogy a vihar előtt még el tudtam készíteni az önök számára ezt a fügés szilvaverős gombócot. Próbálják ki, higgyék el, nem fogják megbánni. Én várom önöket a jövő héten is, a viszontlátásra!